Szia, Éva! Hogy vagy? Szia, Dávid! Jól vagyok. És te? Jól vagyok, köszönöm. Mit olvasol most? Egy új könyvet olvasok. Ó, tényleg? Mi a címe? A címe a Titkos kert. Hű, ismerem azt a könyvet. Igen, nagyon híres. Miről szól? Egy kislányról szól, aki egy kertben él. Érdekesnek hangzik. Igen, a történet nagyon szép. Tetszenek a szereplők? Igen, kedvesek és erősek. Ez jó. Gyakran olvasol könyveket? Igen, szeretek olvasni. Milyen könyveket szeretsz? Szeretem a romantikus és kalandos könyveket. Ez remek. És te? Szeretem a krimiket. A krimik izgalmasak. Igen, elgondolkodtatnak. Minden nap olvasol? Igyekszem minden este olvasni. Ez jó szokás. Igen, segít a tanulásban. Nekem is. Új szavakat tanulok. Szótárat használsz? Igen, ha nem értem valamit. Én is. Sokat segít. Hol szoktál olvasni? A szobámban olvasok. Én a nappaliban olvasok. Egyedül olvasol, vagy barátaiddal? Leginkább egyedül. Egyet értek. Te is elolvasod a Titkos kertet? Igen. Remek. Később beszélhetünk róla. Az jó lesz. Igen, jó ötlet. Szia, Éva! Hogy vagy? Szia, Dávid! Jól vagyok. És te? Jól vagyok. Köszönöm. Mit olvasol most? Egy új könyvet olvasok. Ó, tényleg? Mi a címe? A címe a Titkos kert. Hű, ismerem azt a könyvet. Igen, nagyon híres. Miről szól? Egy kislányról szól, aki egy kertben él. Érdekesnek hangzik. Igen, a történet nagyon szép. Tetszenek a szereplők? Igen, kedvesek és erősek. Ez jó. Gyakran olvasol könyveket? Igen, szeretek olvasni. Milyen könyveket szeretsz? Szeretem a romantikus és kalandos könyveket. Ez remek. És te? Szeretem a krimiket. A krimik izgalmasak. Igen, elgondolkodtatnak. Minden nap olvasol? Igyekszem minden este olvasni. Ez jó szokás. Igen,
segít a tanulásban. Nekem is. Új szavakat tanulok. Szótárat használsz? Igen, ha nem értem valamit. Én is. Sokat segít. Hol szoktál olvasni? A szobámban olvasok. Én a nappaliban olvasok. Egyedül olvasol, vagy barátaiddal? Leginkább egyedül. Egyetértek. Te is elolvasod a titkos kertet? Igen. Remek. Később beszélhetünk róla. Az jó lesz. Igen, jó ötlet. Szia, Éva! Hogy vagy? Szia, Dávid! Jól vagyok. És te? Jól vagyok, köszönöm. Mit olvasol most? Egy új könyvet olvasok. Ó, tényleg? Mi a címe? A címe a titkos kert. Hű, ismerem azt a könyvet. Igen, nagyon híres. Miről szól? Egy kislányról szól, aki egy kertben él. Érdekesnek hangzik. Igen, a történet nagyon szép. Tetszenek a szereplők? Igen, kedvesek és erősek. Ez jó. Gyakran olvasol könyveket? Igen, szeretek olvasni. Milyen könyveket szeretsz? Szeretem a romantikus és kalandos könyveket. Ez remek. És te? Szeretem a krimiket. A krimik izgalmasak. Igen, elgondolkodtatnak. Minden nap olvasol? Igyekszem minden este olvasni. Ez jó szokás. Igen, segít a tanulásban. Nekem is. Új szavakat tanulok. Szótárat használsz? Igen, ha nem értem valamit. Én is. Sokat segít. Hol szoktál olvasni? A szobámban olvasok. Én a nappaliban olvasok. Egyedül olvasol, vagy barátaiddal? Leginkább egyedül. Egyet értek. Te is elolvasod a titkos kertet? Igen. Remek. Később beszélhetünk róla. Az jó lesz. Igen, jó ötlet. Szia, Éva! Hogy vagy? Szia, Dávid! Jól vagyok. És te? Jól vagyok. Köszönöm. Mit olvasol most? Egy új könyvet olvasok. Ó, tényleg? Mi a címe? A címe a titkos kert. Hű, ismerem azt a könyvet. Igen, nagyon híres. Miről szól? Egy kislányról szól, aki egy kertben él.
érdekesnek hangzik. Igen, a történet nagyon szép. Tetszenek a szereplők? Igen, kedvesek és erősek. Ez jó. Gyakran olvasol könyveket? Igen, szeretek olvasni. Milyen könyveket szeretsz? Szeretem a romantikus és kalandos könyveket. Ez remek. És te? Szeretem a krimiket. A krimik izgalmasak. Igen, elgondolkodtatnak. Minden nap olvasol? Igyekszem minden este olvasni. Ez jó szokás. Igen, segít a tanulásban. Nekem is. Új szavakat tanulok. Szótárat használsz? Igen, ha nem értem valamit. Én is. Sokat segít. Hol szoktál olvasni? A szobámban olvasok. Én a nappaliban olvasok. Egyedül olvasol, vagy barátaiddal? Leginkább egyedül. Egyetértek. Te is elolvasod a titkos kertet? Igen. Remek. Később beszélhetünk róla. Az jó lesz. Igen, jó ötlet.